testvére. Itt van az unokája, nem akarok ugyan mutogatni. Bakica néni is nagyon gyakran volt asszonybál. Összejöttek a barátok, ismerősök. És hát Ica néni nem vetette meg az italt, ugye, Rózsa? Nem mondok ezzel újat, mert sokan ismertétek. És egyik asszonybál alkalmával hát már előre kezdett iszogatni. Mikor megjöttek, akkor is megint folytatták az iszogatást, és ő húslevest főzött, tehát ki akart magáért tenni rendesen, csak mikorra oda került volna a sor, hogy ezt ki kellene szedni, akkor majd kicsikét elhajlott, és véletlenül a húsleves szűrte le a krumpli helyett. Utána aztán volt káromkodás keményen, mert hát a finom húsleves került a mostékba, ugye, mert mostékba szűrték régen a krumplimat a lejét. Csak sajnálom, hogy Icu nem jött elő, mondta. Gyerekként, igen, igen.